megkérem az Irénke nénit, hogy adja át nektek. Báder Nagy Roland az első. Rolandot szeretnénk megdicsérni, mert egy érmet is nagyon aktívan dolgoztál, Rolikám. Így tovább a nyári szünetbe is próbáld magad lekötni, meg egy pólót is majd egy kisebb méretű. Következő a Bódog Dávid, de Dávidnak annyit szeretnék elmondani, hogy Dávid, te vagy ebben a csapatban a legnagyobb. A mentalitásodon kicsit változtatni kéne, mert sokszor föladod, nem úgy állsz hozzá, oda ezen változtasd, de viszont tehetséges gyerek vagy, hogyha ezt megfogadod, akkor sokra viheted a sportot. Gratulálok neked is. Te is kapsz egy ilyen szép érmet, Irénke néni odaadja. Jó, a kis testvére, a Roland szintén nagyon aktív volt végig, megdicsérem a Rolandot, ügyesen dolgoztál, és nálad azért mentálisan is rendben voltak a dolgok, így tovább, Rolikám. Gratulálok neked! Jó, következő Csupi, Dávid, József. A Dávid az egyik legkisebb a csapatban, de végig nagyon aktívan, szorgalmasan dolgozott, szeretnélek megdicsérni. Így tovább, gratulálok neked, egy nagyon szép pólót is kapsz. Igen, ez nagyon. Jó. Testvére, aki a kapuba jeleskedett, a Tamás. Gratulálok, Tamás, te is nagyon szépen dolgoztál a hét folyamán. Irénke néni az oklevelet a Tamás. Gratulálok! Gratulálok, Tamás, jól dolgoztál, meg voltam elégedve. Sok sikert a másik táborba is. Hogyha nagy, vagy bármi probléma, majd szóltok, jó? Jó. Következő, aki kapja, Dobos Krisztófer Gábor. A Krisztófer is végig nagyon aktívan részt vett a munkába. Gratulálok, és így tovább a nyár folyamán sokat sportolj, és legyél a jó levegőn. Hát olyan nincsen. Azt szerintem jó lesz rá. Jó. A következő oklevelet a tábor legcserfesebb tagja kapja. Kitaláljátok-e, hogy kiről van szó? Nem, ezt a lányokra szoktuk mondani, hogy cserfes. Na, Barbie bizony. Gyere, Barbikám, ügyesen sportoltál. Kicsit majd a figyelemre, meg a fegyelemre még majd nagyobb hangsúlyt kell fektetni, de neked is gratulálok. Jó kis sportember vagy. Én majd választok másikat. Jó, Hajzer, Réka. Réka is tavalyihoz képest sokkal aktívabb volt. Most mindenen részt vett, jól szerepelt, gratulálok, Réka, így tovább. Ügyes voltál, és mindig legyél ilyen sport. Ez például tetszene neked? Jó. Jó. Tessék. Jó, majd felpróbáljátok, és ki lehet majd cserélni. Most egyenlőre vegyük át. Zsolti is nagyon szépen sportolt. Ügyes voltál, jól érezted magad, Zsolti? Jó van. Gratulálok a egész heti teljesítményedhez, aztán neked is kellemes nyaralást a hétvégére. Egy szép pólót válasz ki. De hogyha ezt tiéd, akkor ez is nem. Szintén nagyon aktív volt mind a 4 nap a Klein Alex barátunk. Neki egy dologra hívom fel a figyelmét, hogy a csúnya beszédet azt próbáljuk visszaszorítani. De ügyesen teljesítettél, meg ne add fel az első kudarcnál. Szintén egy pici ember következik, aki nagyon jól dolgozott a héten, aktív volt, a Lovászi Ádám barátunk. Az Ádámnak is szeretnék szép érmet átadni. Ügyes voltál, Ádámkám, te már tavalyi táborban is bizonyítottál. Következő a Nagy Péter. A Péter ma nagyon fáradt volt az ebédnél, de azért, mert egész délelőtt hajtott, küzdött és nagyon akart. Őt azért dicsérem meg, mert az akarati tényezők nagyon a helyén vannak, így tovább Péter. Büszke lehet, férfias, kézfogások. Szintén az egyik legaktívabb versenyzőnk a Pesti Gábor, ő tegnap kicsit eltört a mécses, de
Remélem, hogy holnap ígértem, hogy bepótoljuk, ami problémád volt. Jól érezted magad, remélem. Nekem van ilyen, nem csak az Gratulálok a munkádhoz. Bekinézd a pólót. Másik szintén aktív versenyzőnk a Pesti Péter, jöjjön a Péter is jól küzdött, de a Péternek is meg kell tanulni, hogy akkor kap labdát, hogyha sokat mozog, kéri a labdát, akkor könnyebben fognak passzolni. Jó? Következő Pesti család harmadik tagja Zsolti. Zsoltikám, nagyon jól küzdöttél, ma Irénke néni fogja az oklevelet, én az érmet. Gratulálok, ma nagyon szép gólokat dobtál, jó, szél is közbeavatkozott. Jaj, nem. Jó, de én még fiatal vagyok. Jött Sós Renáta. Nincs a Renáta? Nincs. Akkor Viktória. Viktória is később kapcsolódott be a táborba, de amiért megdicsérem a Viktóriát, hogy a kezdeti nehézségek után nagyon aktívan belevetetted magad, és így tovább mindig sokat sportol Viktória. Gratulálok. Megnézem milyen? Figyelj egy picit! Nem, még vannak ketten. Figyelj, gyerekek, B. Nagy Rolandot is megkérem, hogy tiszteljük meg egymást azzal, hogy végighallgatjuk, jó? Mert te már megkaptad, az nem azt jelenti, hogy akkor most már nem kell figyelni. A fiúk közül is az egyik legaktívabb volt a Rigó Márk, aki ma kisebb sérülést is szenvedett, de gratulálok Márka az egész heti munkát, az ügyes voltál, megérdemled ezt a szép munkát, vigyázzál. Megmutatod, Márko? És a lányok közül azt hiszem, hogy a héten a legaktívabb volt a Ruma Olga, neki is szeretnék ezúton gratulálni, és örülök, hogy jól éreztem, mert úgy érzem, hogy ügyesen dolgoztál, gratulálok. Neki is olyan, mint a Vigyázzál! Jó?